Egy csapatra gratulálunk, nagyon ügyesek voltatok. Diadalmaskodni. Egymás mögött. Ülj a segedre! Aki nincs itt, azt felejtse el, hogy... Gyere kicsi, gyere! Ki a cséká? Ha itt van, hol van? Ott megvan. Pártodom itt. Márka. Ott van, ott van. Akkor nekünk mi akarod? Ha jó van már gyerekeket. Ülj. Harmadik lett a Cegléd-Bercel 2 csapata, gratulálunk. Gyertek, hol van a kicsik? Elmentek? Nincs itt közülük senki? Cegléd-Bercel második csapatában. Igen. Akkor majd az oktatás. Jó, jó. Ötödik, hatodik osztályba. Ötödik, hatodik osztályba első lett a Monói Erdő csapata, gratulálunk, 100%-os teljesítményben. Eljátszunk az egyőző játékkal.